Halló mindenkinek, aki megérkezett. Szia, Elli! Jó napot! Hogy vagy? Várod már a nap végét? Lehet, hogy háttérbe kéne valami zenét tenni, de igazából 5 perc van, úgyhogy most így némán a hangomat fogjátok hallgatni. Zene nélkül. Mi újság? Remélem hang az jó lesz. Nagyon remélem jó lesz, és nem az probléma. Várhatod, hogy vége legyen a napnak? Azt elhiszem. A munkanap az pénteken szerintem mindenkinél ilyen, pláne akik ugye nem műszakoznak. Mert úgy nem műszakoznak, ugye, hogy 3 műszakoznak, vagy 2, mert ugye az kicsit másabb jellegű. De igen, tehát ez a péntek délelőtt általában azoknak, akik délelőtt dolgoznak, eléggé rosszul szokott olyan értelemben alakulni szerintem, hogy a péntek az, amikor ránézel az órára, és így még mindig nem telt el ennyi idő. És így sűrűbben nézed az órát. Meg holnap is munka? Jaj, az nem jó. Nem vagy jól, mert mi a baj? Szia, Martin! Üdvözletem! Közben ránézek itt a dolgokra. Lehet, hogy én már közben itt átteszem a window capture-t. Szépen. Jaj, na várjatok. Úgy, mi? Közben frissítünk egyet rá, ha bár szerintem még azért nem indult ott el. De talán elindul automatikusan remélhetőleg, de szerintem addig így hagyom az ablakot. Remélhetőleg így jó lesz. Meglátjuk, mit kapunk. Mondtam Discordon is, én ha Miholyon lennék, akkor először itt ott tenném be azért, hogy még több pénzem legyen. Hogyha azt nézzük, hogy melyik a játékos barátibb megoldás, az egyértelműen az, hogy egy albedót tesznek először a bannerre közül be, és utána jön egy ittó, aztán majd meglátjuk a részleteket. Ugye leginkább, amit nem tudunk, az, hogy milyen eventek lesznek szerintem, vagy esetleg milyen olyan egyéb dolog lesz, amiről nem hallottunk. Mert általában mindig először a karakterek azok, amik így kilíkelődnek. Én ezeket a bannereket is kihagyom, tehát én majd csak a szurkoló táborba fogok tartozni. Amikor pörgetésről lesz szó. Hát lassan indulniuk kell, 59 van. Úgyhogy azért frissítgetem, hát hogyha elindul a dolog, de nem nagyon akar. Miért nem? Szokás szerint megnézegetjük, mit mondanak, én menet közben jegyzetelek, ugye sajnos azt még nem csinálták meg, hogy Twitchen visszanézhető legyen a dolog. Nem tudom miért. Úgyhogy remélhetőleg majd most visszanézhető lesz, bár szerintem nem állították most sem be, mint a múltkor se. Úgyhogy majd így fejből, emlékezetből gondolunk vissza mindenre, minden részletre. 59 van, és még semmi nincsen. Én nagyon gyors voltam, tehát nagyon gyorsan megpróbáltam hazaérni, de utána az volt az egészben a vicc, hogy nem úgy alakult a nap, ahogy akartam, és kb. Fél egykor értem haza. Úgyhogy ebédezni sem ebédeztem, csak gyorsan egy fél szalád kenyeret így törtem, egy kenyérből, így ketté téptem a szalád kenyeret, és egy darab felvágottat rádobtam, és szaladtam be a szobába. Jaj, mindent be kell állítani! De hát... Na, elindult. And today I'm joined by...
Hi everybody, I'm Corey Yee and I voice Goro in Szia, Genshin Impact. Speedy! General Hello! Goro of the Watatsumi Island Resistance. A Ready hanggal and baj waiting. van, szóljatok. Nice. And our other host for today is Koi. Hey there, I'm Koi Dao. I play Albedo, Chief Alchemist of the Knights of Favonius, as you can see from my chibi, which is super adorable, by the way. My, it certainly is lively outside of the nézzük. workshop. Welcome to the De special legalább nem program, olyan a guys. live, Are mint you a two excited? legutolsó. Tanultak Yeah, man, belőle. Genshin is my favorite game right now, so I'm just excited to talk about the details of Goro. Well, I'm just super glad to be included. Haven't done one of these before, but been wanting to, because look at my teeny tiny little chibi body. I am so adorable! As always, we'll be doing previews for the upcoming content in version Kitartást 2.3. akkor, Speedy. You guys ready? Oh, I am so ready. Let's do it, man. All right. Jöttél Let's start by hallgatózni? jumping Szia, right Szurki! into the version trailer. Nézzük Shadows amidst snowstorms. a trélert. That's a lot of S's. With this newfound strength, I will defend those Jön who új fight boss is. alongside me. Protecting my soldiers doesn't just mean having a robust defense in place. It means going on the attack. The key to seizing victory in battle lies in remembering the meaning of battle and employing the right tactics to generate momentum. Pull in! Keep your weapon at the ready. You never know what's around the corner. Imádni fogjuk. Már előle látom ezt a boss. The 10-year commission recently issued an arrest warrant. Arataki Ito. We've been trying to apprehend him recently. People see Oni causing trouble again. That'll defeat the whole purpose of the sacrifice you made. Come on, men. He won't get away this time. Just give yourself up, Arataki. Ez a hangja. I picked up this rare paper charm. It's very precious to me. Angolul elég gáz. Smoke. Idiot Oni. What did you say, little one? Go on. Say it to my face. Ja, ez a hangja. Full mást hallottam. It's showtime! Oh, coming through! Step aside. Ito's back in town. You've had your fun. Now it's goodbye. Shut up, would ya? Milyen erősnek mutatják The itt a... transcendent and miraculous are not the Traileren. only things to which human beings aspire. They pursue the everyday, the ordinary, to a far greater extent than I would have ever imagined. This mountain we stand on is a cradle of life's profoundest mysteries, a vast and terrifying hotbed of possibilities. People are put off by the cold and don't realize that there's much to explore beneath the icy exterior. Are you here to build a snowman too? Jaj. Let's combine our forces Nem and build áll. ourselves a huge snowman. It'll be a ton of fun. What's on your mind? You seem a little distracted. Some of my alchemy notes are missing. We do not yet know the identity of our thief. Please take care. Sziasztok! DragonSpine has become more Szia, dangerous than it Raven! used to be. Szia, Joci! Igen, Martin, én is úgy tudom. Avalanche! Tehát egy goró kelleni fog What the mellé. devil do you think you were doing? Halló? Halló? Ez mi volt? Albedo átmegy. I like the snake puppy. Super cool to see Rüdbe. Albedo and Eula in DragonSpine. Like, I don't know what's going on there, but it looks pretty tense. Also, can we please talk about Bennett looking amazing? That was I know, right? like one of my favorite parts, to be honest. I know we probably can't wait to learn more about the all-new content we just saw, but before we dive in, Hát vinni let's kell a go over our sztorit. first redemption code. Egyből kódozunk. Joci, figyelj, nyomni kell. Írjátok vadul, gyerekek, írjátok vadul. Ühű. Egyből. Ühű. Ühű. Imádom ezt a zenét. Mindig ezt nyomják. D.
K, D, mi volt? Nem. KB, 6D, KD, NM 7, H 49, tessék! Redeemeljetek. Ez a hajfésülés, hát oké, amúgy. Meg ettől is. Istenem. Úgy vannak ráfestve az izmok amúgy. Beetle fighting, trading card games, spinning tops, kendama, hide and seek, you name it, I can play it. What do you say? Pick one and we'll have a little contest? Just make sure you're ready to get thrashed. Whoa. Nem tetszik az angol hangja. Did you see him swing his claymore and then fix his hair? He's like so the stylish. coolest dude in Inazuma. And yet he's like kind of this goofy kid at the same time. Like hearing his words, it's so interesting, that dynamic. But Hol vannak róla azok a tetkószerű valami? Nem is láttam őket rajta. Na de nézzük, Itto. As you can probably tell from the horns on his head, this guy is definitely not human. That's right. In fact, Ito's horns are a symbol of his Oni heritage. Just like the Adepti in Liyue, Oni are a special kind of being in Inazuma. We have already encountered other special beings in our previous adventures across Inazuma, such Szia, as Nerias, Bukake Keloka. Danuki and Tengu. This time, we are adding Oni to the list. Oni. Aside from Ito's heritage, his unique charisma has also attracted all kinds of followers to him. Word on the streets is that Ito has established his own crew, called the Arataki Gang. Okay, so he's a gang leader. That's an interesting twist. Yeah, but he's not quite the kind you might be thinking of. There have been some interesting stories about Ito floating around town. Yep, he's the big guy with the horns that would play cards with kids to win all of their snacks from them. Absolute menace. That sounds like a kid's worst nightmare. And apparently, he also won a ramen eating contest against a certain fox-eared lady. Right, which is another aspect of his character. He has a strong will to win no matter what he's Igen, doing. most arról beszélnek, hogy mi a háttérsztori, milyen sztorik vannak Ittóval kapcsolatban, ezeket mindet tudtuk. Igazából eddig. Well, enough of us just talking about him. Why don't we let Ito himself introduce his combat skills? Let's welcome our special correspondent, voice of Arataki Ito, Max Middleman. Taking it to the max. Hey, can you hear me? Check, check, 1, 2, 3. Arataki numero uno Ito here in the flesh. So, what are we doing? Talking about Ito's fighting style? Cool, let's get into it. Ito wields a claymore and manipulates the Geo element. He's strong, tough, reliable, a true Oni horn to toe. His normal attack performs up to 4 consecutive strikes, and when his second and fourth attacks hit opponents, Ito will gain stacks of superlative super strength. Pretty cool name, huh? Oh, another thing to note is that Ito's normal attack combo won't reset for a short time after using his elemental skill or performing a sprint, which means you can keep on swinging even after you move. When you hold to initiate a charged attack, you can use superlative strength stacks to perform Arataki Keisagiri slashes without spending any stamina. Each Arataki Keisagiri slash will consume 1 stack of superlative super strength. When the final stack is consumed, Ito will unleash an especially powerful attack. When no stacks of superlative super strength are available, Ito will perform a Saichi Monji slash. Oh, and most importantly, remember to keep your hairstyle as cool as possible, even when the wind keeps trying to mess it up. After unlocking the talent Arataki Ichiban, which, by the way, means Ito's the best, when Ito uses consecutive Arataki Keisagiri,
His resistance to interruption greatly increases, and each slash causes the subsequent slash to have higher attack speed. So your slashes will keep getting faster and harder to stop. With another one of Ito's talents, Bloodline of the Crimson Oni, damage of Ito's Arataki Kesagiri is increased by a certain percentage of Ito's defense. When using his elemental skill, Ito hurls Ushi, the young Akaushi bull, at opponents, dealing geo damage. When Ushi hits opponents, it'll grant Ito 1 stack of superlative super strength. Ushi also happens to be an auxiliary member of the Arataki gang. Aw, isn't it cute? Anyway, Ushi is considered a geo construct, and it'll remain on the field to taunt surrounding opponents and draw their attacks. But Ushi won't stick around forever. It'll flee when its HP drops to 0 or its duration ends. Ushi also grants Ito 1 stack of superlative super strength when it takes damage and when it leaves. Next up, let's talk about Ito's Oni King form. After unleashing his elemental burst, Royal Descent, behold Ito the Evil, Ito lets his inner raging Oni King emerge, using his Oni King's Kanabo in battle. Yeah, you see that mace he's swinging? During this state, Ito's normal, charged, and plunging attacks will be converted to geo damage that cannot be overridden. The first and third combos of his normal attack will grant Arataki Ito himself 1 stack of superlative super strength when they hit opponents. While in Raging Oni King state, Ito's elemental and physical resistance drop. But his attack will be increased based on his defense, and his normal attack speed will also be increased. Ito also has an exploration talent. Woodchuck Chucked. When we have Ito in our party, we will have a chance to obtain an additional log of wood while using attacks to collect wood from a tree. So, collecting wood materials will be more efficient. Na, Ito's itt a pretty favágónk. sick, huh? Anyway, I'm looking forward to seeing everyone interact with Ito in our future adventures because he's honestly a really fun character to voice. And those are all the inside deets about the one and only Arataki Ito. Zach, throwing it back to you. And that's all from our special correspondent, Max Middleman. Thanks, Max. Thanks, Max. Bye, guys. Guess that was okay, Max. Just kidding. He looks like such a cool character, though. Like, he's got really interesting combos and stacking, and, like, I don't know, that just seems really cool to play. Totally. Next, we're moving on to our other new playable character in version 2.3. Let's see him in action. Na, ott a Kokomi üzenete. A halacska a dobozból. Nem. Így van, róka. Nem szereted a rókákat? Ne riaszk. A kis cuki fülei If vannak. there's anything ever troubling you, don't keep it all muzzled up inside. You can always speak your mind with me. Although I can't guarantee that I'll always have an answer, I'll certainly offer you my best advice. Ja, Even karakterem. when I can't muster much of a response, you can always count on me to be a good listener. Whatever it is, I'm all ears. I'm all ears, ez aranyos. Whoa. Here we He go. looks like a real good boy with a big, beautiful heart. That he does. That he does. I like him. So, I know what everybody's wondering. Can we pet his ears? Oh my goodness. Well, that might be a little awkward, but if anyone could pet Goro, it'd probably be the Traveler. Not you, Zach, but the He Traveler. wants some pets. Just to be clear. I would like to scratch Goro behind the ears. Oh my gosh. What? Come on, guys. Anyways, with all that being said, Albedonak although olyan Goro unott looks really hangja van. young, he's one of the most Jó, reliable Anna. characters you might ever meet. Yeah, in fact, among the Watatsumi Island Resistance, he's known as Top Dog Goro. Right, which is interesting because Goro is still younger than most of his fellow officers. He earned the nickname because he's close with his troops, Top and the other dog. officers are always lining up asking him for Olyan advice. nagy kutya. And to be completely honest, Goro often doesn't know the right advice to give either. But he can't let the soldiers down, so he just gives some general pointers and response based on his own gut feelings, which has worked pretty well, so everyone sees him as reliable. Yeah, you know, I guess that's what happens when you wear your heart on your sleeve. But as soon as he returns to the battlefield, Goro is back to his serious general self, ready to lead the troops.
Although, Na? because Goro is still young and inexperienced, his temper can sometimes get the best of him. Anyway, let's take a look at how he fights. General Goro of the Watatsumi Island Resistance wields a bow and holds a Geovision. His elemental skill Inuzaka All-Round Defense deals AoE geo damage and sets up his General's War Banner. Aw, the dog paw on the banner is so cute. I love it. Thanks, guys. Well, this banner is more than just for show. It provides buffs to active characters within the ability's AoE based on the number of party members in field who are of the Geo element. So, for example, when we have one Geo party member, it grants a defense bonus. When we have two Geo party members, in addition to the defense bonus, it increases resistance to interruption. And when we have three Geo party members, it adds a Geo damage bonus on top of the previous two bonuses we just mentioned. Mehet a 4 Geo So what karakter. you're saying is the more Geo characters we have in our party, like, I don't know, Albedo, the more buffs we gain from Goro's elemental skill? Yes, that is correct. Any characters who like defense and Geo, and there's a few of them, would probably like that a lot. Yes. And finally, Thanks, Koi. And finally, we have Goro's Elemental Burst, Juga Forward unto Victory. Unleashing his burst, Goro deals AoE Geo damage and creates a field known as General's Glory. Just like his elemental skill, the field provides buffs to active characters according to the number of Geo party members. What's special about this field is that it moves together with your active character and periodically generates a Crystal Collapse, which deals AoE Geo damage to one opponent within its AoE. After unlocking the talent Heedless of the Wind and Weather, Goro's Elemental Burst also increases all party members' defense. And another one of Goro's talents, A Favor Repaid, grants damage bonuses to Goro's elemental skill and elemental burst based on his defense, which is great because I love seeing characters using different stats. Wow, so Goro az that's egy all really állat lesz. cool, but I have to admit that little Mármint oké, hogy sidekick of rókafülei this is vannak, so de nem cute. úgy értem. How it waves its banner alongside Goro. I want to be its friend. Okay, guys, focus. Come on. I will be its friend. So, aside from his combat-related talents, Goro also has a pretty useful exploration talent called Seeker of Shinies. Yes, of what? that's Seeker of Shinies. The shiny. It's amazing and it's adorable. Yes, I totally understand that. This talent displays the location of nearby resources unique to Inazuma on the minimap while you have Goro in your party. Oh my goodness, let's go seek some shinies. It's gonna be so handy when we're farming materials in Inazuma. Totally. Yeah, so you guys like Goro? Sound pretty good? Yes. Very good. A very good boy. A very, very good boy. I knew that's where it was going, and I'm just not disappointed. Well, all right. Now that we've had our first look at our new characters, Jöhet let's a check kód. out the event wishes Azt coming in hittem. version 2.3. Na nézzük, The event wishes Wish. for version 2.3 are going to be a little different from previous versions. This time, we will be opening 2 character event wishes at the same time during the earlier phase of version 2.3. Bocsánat. They are Albedo's Secretum Secretorum and Eula's Born of Ocean Swell. Az haló. Okay, so both Albedo and Eula's rerun will be available at the same time, that means. That's cool. What Sounds else we pretty got? cool, yeah. Well, also in the later phase of version 2.3, the character event wish Oni's Royale will become available, featuring our 2 Beszarsz. new characters, Arataki Ito and Goro. I'm guessing many of our viewers might be curious about the first 2 rerun event wishes, so why don't we give some more Volt már, details? igen, volt Oh, már yeah, egy for sure. kód. With each version update, Ha we jól added írtam many new le, companions in akkor the ez version. lesz az. So some new players might want to get limited characters from previous Szia, event Zolinka. wishes, but it's probably gonna take a long time before they see their favorite character return. After collecting and considering player feedback, the devs have decided to push reruns forward when the timing fits the version content. So, coming back to the 2 concurrent character event wishes in version 2.3, both will actually share the same cumulative pull count toward the 5-star drop guarantee, which means any pulls you make on one of the character event wishes will also count towards the other. So, for example, if you pulled 50 times on Albedo's Secretum Secretorum and didn't gain a single 5-star character, then you are still guaranteed to gain at least 1 5-star character in the remaining 40 pulls on Eula's Born of Ocean Swell. There will be more information in an upcoming announcement with more details on these new wish mechanics. And as expected, with new characters comes new storylines. Ito's story quest, Taurus Iracundus, will be added in the new version for travelers to explore. The Oni race once left countless figures in Inazuman legends,
But how do Ito or other Oni live in the current Inazuma? For any players interested in diving deeper into Ito's backstory, this story quest will be a great place to start. Sounds swell to me. In addition to Ito's story quest, both Goro and Beto will be receiving their very own hangout events in version 2.3. That's right. Players are going to get an inside look at some of the secrets behind General Goro in his hangout. Oh, and we'll be joining Captain Beto for an all-new adventure in her hangout as well. We have quite a few new storylines awaiting travelers in the new version, so remember to save up some story keys to unlock those. Heck yeah. If you like new characters and storylines, I bet you'll like some new weapons and artifacts in version 2.3. The new 5-star Claymore Redhorn Stone Thresher will be appearing in one of version 2.3's weapon event wishes. Also, the new artifact sets Husk of Opulent Dreams and Ocean-Hued Clam will become available in the new version. Players will be able to gain these artifacts through a new domain located on Seirai Island in Inazuma. Well, that's great, because I've been clamoring for new artifacts. And new artifacts always bring new possibilities for characters and great party combinations. Yeah, for sure. And now that we've covered all the new equipment coming our way, we're ready to see a new deadly boss rising in the coming version. Let's take a look at the Golden Wolf Lord. Hát ez a dupla banner, ez amúgy... Ez kemény lesz. Egyszerre lesz a két banner. És hogyha jól hallottam már menet közben, itt nézegettem az artefaktokat, meg a dolgokat, ami ki volt írva. Valahogy egyszerre számolja a cuccokat. Tehát valahogy egyszerre számolja a pitidet. The Golden Wolf Lord. Dude. Whoa, spicy puppy snake, I love him. I'm kind of grappling with valószínűleg valami hasonló lesz, igen, mint a fegyvernél szerintem. Vagy nem tudom. Did you guys see the tornado too? I'm like, I better not get hit with that thing. Yeah, seeing that just made me feel winded. Azt mondták, hogy azért csinálták, mert nagyon szeretnék az emberek a rirenokat, és ők így oldották ezt meg. The structures of their bodies look really similar. Great observation. Technically, the Golden Wolf Lord is the king of the Rift Wolves, which is also the reason why Rift Hounds and Rift Hound whelps appeared in Surumi Island in the first place. Minden bandára van külön, Joci. Beast from another world. Its subjects are tasked with making preparations before it descends. And since this monster will be a recurring boss in Surumi Island, players will be able to challenge this abyssal beast at any time. Okay, challenge accepted. Ez nem heti boss, Radarac, ez a 40 rezines boss. The Golden Wolf Lord's attacks can apply stacks of the corrosion status, which will cause all characters in the party to continuously lose HP. When the Wolf Lord's HP drops to a certain threshold, it will summon Rift Hound Alphas to provide it with shields. Well, that just doesn't sound fair. I mean, I think I'm up for this fight, but it does sound pretty tough. Yeah, but don't worry. In the latter stage of the fight, the Wolf Lord's resistance to Geo attacks decreases, while its attack increases. So you'll have to factor that into your strategy. I gotta do math? Okay, is there anything else I should know? Nope, I think that's about all we have for this new monster. Alright, it's probably a good time to take a short break and give away our second redemption code. Na, jön a második kód! Code inbound in 3, 2, 1. B, S, N, D, J, C, 747, Z, 7, D. Nem jól írtam be. Úgyhogy innen tudtok kopizni. Hát ez a dupla karakteres dolog, ez elég vicces amúgy szerintem. Igen, láttam, hogy kiakadtál, igen.
Welcome back, travelers. Next up, we'll be giving some exclusive details on the new events coming in version 2.3. This time, we're returning to the snowy DragonSpine area to explore an kedvenc all-new helyemre event. megyünk. Koi, I know that you know a thing or two about DragonSpine, so why don't you take the lead? It would be my pleasure, Zach. Okay. The main event in version 2.3 is called Shadows Amid Snowstorms. In this event, the Adventurers Guild will be holding their winter training on DragonSpine. They plan to have seasoned adventurers pairing up with newer recruits. Some of our old friends from Mondstadt will be joining the Mikulás és meg is van. like Amber and Eula. Oh, that's cool. Az a kard, az jó lesz Albedónak, ha minden igaz amúgy. Yes, Zach, I did see what you did there. Well, we'll definitely need our friends to survive the deadly cold of DragonSpine. Yep. Travelers who've reached Adventure Rank 20 and completed the prerequisite quests will be able to participate in the event. And outside the event storylines, travelers can participate in various challenges and earn event currencies to exchange for a range of rewards. I'm excited to chill in DragonSpine again. But Dupla what skip. kinds of gameplay can we expect for travelers during our winter training? The first is called Na, megnézzük, mit agility kell csinálni, training. és mondom elé. Basically, it's a special speed Úgyis training. átbeszéljük. Once you start, you need to follow the guides to proceed Kedvenc down a dolgaim, race course. repülgetni The kell. goal is to get the highest score possible before successfully reaching the end. And your score is based on the amount of time spent and the number of insignias of adventure Why? and insignias Why of you conquest do you're able this to to collect me? during the training. Nem szeretek And glide-olni. it also looks like we've got some special buffs to make use of. That is correct. Special blessings will sometimes appear while you race. There are two kinds of blessings. First is the Gale Spring blessing, which will enhance your character's jumping abilities. And second is the Iron Skin blessing, which will allow your characters to shatter ice pillars around them. Okay, so we'll need to Igen. aim for the ice pillars containing insignias. Lehet craftolni, once we gyerekek, a have this gulyásokat. Oh, you Már are most so smart. kezdjetek That's correct. neki. Travelers should be sure to make use of it. Some insignias of adventure will be hidden in the course, but insignias of conquest appear only at certain times. Ooh. You'll need to get the correct timing down and grab them throughout the challenge. The second type of gameplay is tracker training. Travelers will need to find and melt all the ice crystal piles within the training area to complete the challenge. So a pyro character is going to be a must for your party in this one. Yep. But this training shouldn't be too much of a problem. We just need to be careful of the nearby enemies and surrounding environment. And our third type of gameplay is combat training. Ooh, combat, my favorite part. Combat training camps will contain lures that can be activated to begin the training session. Lures will start in a state of source cold and eliminate cold air that not only Ez olyan, mint a increases mostani the rate event at which shield cold will körülbelül. accumulate on your character, but Elindítod also gives a nearby opponents a kristályokkal. buff at fixed intervals. Sounds like this one might be a little more Okay. intense for challengers then. Yeah, but don't worry. There are multiple mechanisms around the lures. Travelers can activate these mechanisms by attacking them while carrying scarlet quartz. Once you've activated the three mechanisms, they will change the lure state to heat source and cancel the accumulation of sheer cold. Yeah, see? When lures switch to heat source mode, characters will also restore a certain amount of energy at fixed intervals. So on heat source mode, Igen, ez kicsit olyan Ctrl-C, Ctrl-V, egy kicsit át van gondolva DragonSpine verzióra. dealing AoE pyro damage to the opponents. Whew, I can already see myself searching frantically to find scarlet quartz in this one. Yeah, but actually, besides looking for scarlet quartz in a surrounding area, you can also obtain scarlet quartz by defeating certain monsters during the challenge. All three of these trainings have multiple challenges, which may be completed to obtain event Jó, a currencies, szokásos primo gems, ajándékok, and meg a Mikulás more. sapka. You can also obtain some snowman components from the tracker training and combat training. Dude, the snowmen. That's Ja, my seasonal snowmanünk lehet Yeah, akkor, I jó, would love to értem. make a snowman on DragonSpine. Oh my goodness, me too. Participate in the event to collect components, which can be used to build snowmen in-game. Travelers can also exchange some of their components with their friends. Oh,
És Hey, tudunk, we're all friends. tud- Why don't tudunk we cserélgetni literally is. build them together? We could build snowmen. Ez aranyos. Yeah. That is Mondjuk ez very cuki. exciting. And to add to the excitement, players will be able to claim rewards by building snowmen, including a new 4-star sword named Cinnabar Spindle. Yeah, you want to refine this bad boy? Well, you can collect event currencies and exchange them for the sword's refinement materials via the event shop. So, Hóember, nem jutott players are eszembe wondering, magyarul, can we mi ez keep our hirtelen. snowmen after the event's over? Absolutely. We can bring the snowman bases and components home after the whole thing wraps up. All right, another decoration for our Serenity Teapot. I'm looking forward to checking out all the snowman styles. Oh yeah, me too. But Csak you know hol what? van még Aside from all the Sneznaja? winter training events, we'll also Ahova encounter beillene a mysterious hóemberünk, fossils as we ugye? get further into the event story. But travelers will probably have to discover that for themselves. Anyway, I'm super excited for this event. Are you guys excited? Yeah. And it sounds like we'll have a ton of seasonal things to do on DragonSpine. All right, next we'll be heading back to Inazuma for our next event titled Bantan Sango Case Files, the Warrior Bantan Dog. Sango készfejez. Wait, what? What was that? Was that you, Koi? No, it was Corey. You can't blame this one on the dog. Okay. De miért anyway, dog? back Hát egy to our event. róka. There have been mysterious disappearances Hogy of lehet egy animals rókát across kutyának Inazuma lately. hívni? And of course, the traveler is there to help. According to the commission, our objective is to find and bring the missing animals back. During investigation, we get to find a mysterious dog which patrols around some of the missing animals. Well, a dog? There's like a Megkapjuk, whole mint bunch of pet, dogs here. szerintem. These are all its canine bunshin, which are like illusionary copies. Oh yeah, these aren't your average guard dog. They're carrying a little sword. That's why we need to sneak to where the dog keeps the little animals and avoid being detected, unless we want to be attacked. That, sir, sounds super scary. Yes, it does. In this event, travelers will obtain a gadget called the Ubiquity Net. Travelers can use it to replace their elemental skill with the net's ability. We'll use this ability on the indicated animals to whisk them away. If the skill hits a canine bunshin, it will be stunned for a short time. Travelers can also activate smoke machines and fireworks around places of interest to cause distractions too. Beszarás. Throughout our investigation, we'll also discover numbers of animals that have been kept in cages inside places called dens of thieves. We'll need to defeat the surrounding opponents first before opening the cages and coming to their rescue. Hát milyen By damage van completing annak a event szerencsétlen challenges, embernek? we can claim rewards including primo gems, so be sure to give it a try. After this event ends, travelers can complete the related world requests to obtain a brand new gadget called the Omni Ubiquity Net. That's quite a name. Yeah. Unlike the gadget from the event, this upgraded net has been modified using Onmyodo. It is said it can capture the essence of smaller creatures before using the net itself as a medium to replicate their forms. So what you're saying is, we can keep pets with it. Well, sort of. We Még can use valami the a net as a way teapotba. of recreating animals that we meet in the open world and place them in our Serenity Pot. But the bottom line is, I can be like Draff or Timmy and have an army of pigeons at my disposal. I will accept this. Right. But please note that there are some little critters who cannot be recreated using the net. Travelers may find which animals can be recreated in Ez, the archive. igen. Szerez meg hát mind, kivéve, amit nem lehet elkapni, ugye? Our next event is Energy Amplifier Fruition. Ilyenünk Some of you may volt. remember the previous Energy Amplifier event. Igen. It turns out that after our previous research, some remaining mutation stones have started to surface. In the new version of the Energy Amplifier event, travelers will need to get to the places of interest and eliminate threats there. Ilyenünk But volt, ugye? mutation stones can grant powerful bonuses to opponents, so we'll want to take care of Így those van, first before így facing van, the enemy. Speedy. Kiderült, hogy egyszerre lesz a két After banner. defeating the enemies, we can open the chests to claim rewards. What's different from the previous Energy Amplifier event is that once travelers have cleared all the investigation tasks in Act 1, they'll automatically gain the Energy Amplifier and all of the Earman Soul Fruit fragments. Each act cleared will unlock the corresponding deceitful domain. And just like the previous time we entered this event, we will be able to Igen, select the difficulty Eli, and conditions for the domains Jula we enter, és and the energy Albedo amplifier egyszerre will help lesz. amplify our abilities in these domains. The fragments you configure Velük into the energy kezdünk. amplifier Julával will és determine the buffs you Albedóval. gain during the challenge.
In terms of rewards, there will be both first clear rewards and milestone score rewards. Megint ezt kell ölni. So you definitely don't want to miss out on those. Our next event to introduce is Misty Dungeon Realm of Light. Okay. Yeah. Ez is Travelers volt may már. remember this one as well. Ez Just az, like ami our previous tetszett. Misty Dungeon event, travelers will use the trial characters to complete dungeon trials. You will need to find all 3 of the ancient runes in the dungeon and complete their corresponding Eléggé challenges to revampolják activate the ezeket, runes. ezeket az Once all eventeket, 3 de majd runes are activated, átbeszéljük úgyis. travelers can gain access to the final challenge. There are benediction mechanics with the Ki az? trials, which allow players to Raiden, obtain Sara, certain bonus effects. At the same Tartaglia. time, there are also some automated weapon systems that will detect and attack any intruders. So travelers must use the appropriate reactions to temporarily disable these devices. This time around, there will be new trial characters available and new trials for travelers to challenge. For example, in the Thundershock trial, Electrocharged will not only receive a damage bonus, but also increase the rate at which your elemental skills and bursts can be used. Well, that sounds cool, and also super helpful for finding our way through all the enemies. Definitely. And don't forget to finish as many trial quests as possible to claim more rewards. And speaking of recurring events, our most popular merchant, Lieben, is coming back in version 2.3 with his goods. Players can search for Lieben and submit the materials that he requests to claim rewards. And that's all we've got for the upcoming events. We've covered quite a bit of content already for version 2.3. We sure did, and buckle up because there's more. We've got some details on a fun update to the Serenity Pot. Na nézzük. After the version 2.3 update, we will be able to put Paimon into our Serenity Pot. And she's got some new Fontos, dialogue for us igen. while she's in our teapot. Come and talk with Paimon whenever you have the chance. I don't think that I want to, if that's what she sounds like, but I think I will take pictures with Paimon. It's not often we get to snap a photo with Most Paimon. már Paimonunk is lesz. Okay. That concludes the new version content for today. That was a pretty good Paimon. All right, everybody ready? The third redemption code is on the way! Yeah! Na még egy redemption I don't code. want it. What are you doing? No. Nézzük. AS7. C. Jé! Mi volt itt? DP. 4. N. Anyám borogos G7H. Még egyszer AS7. CJD. B4N. G7H. Jó, itt a harmadik. Igyál vizet, Vercsi fizet. Köszönöm, mindjárt iszom is. Na, szóval a következő szituáció lesz, Jula és Albedo egyszerre lesz. Szóval nem egymás után jönnek, hanem egy időben fognak jelen lenni, mint Banner. Tehát, ha én jól értettem, kicsit olyasmi lesz, mint a weapon-ös Banner, annyi különbséggel, hogy szerintem előre ki kell választanod, hogy akkor kit szeretnél, és pörgetsz, és a pitit azt egyszerre számolja. A kettőn, ha jól Every értettem. journey has its end. And we are reaching the end to our special program. Yeah, time really flies, huh? It sure does. Don't rush. As Zhongli says. What was that? Nem vagyok benne Corey, biztos, megmondom you őszintén, mert are azt both pont first-time hosts nem on the program hallottam. today. What do you think? You know, it's just been Annyira. such a journey for me personally, going from Ennyi volt? voicing NPCs like Draft to voicing Goro and being able to be here on the special program. And I just can't wait for you guys to get to know him better. So thank you for having me, and it's been an honor. Aw, that's sweet. That's you and awesome. Go are two very good boys. Speaking of good boys, there's so many doggos in this update. Did you see? I'm going to pet all of them, and then I'm going to make 10 million snowmen. Sounds like a good plan. I'm also super excited for the snowmen and checking out all of their different styles. Abban biztos vagyok, hogy a piti közös lesz, mert ezt fixen hallottam, hogy közös lesz a piti. I will die plenty of times. Aztán, but hogy I will most enjoy it. kettő különböző lesz-e, Yes, together. Help me out, guys. vagy egy lesz, amin választ az ember. Coming with me. Bring him, Coy, Azt bring him. nem tudom. Well, that's it for the special program today. Ennyi Thanks for volt? watching the Genshin Impact version 2.3 special program, and we'll see you all in Nem, game. See ya. nem siették el, azt kell. Nem, az. Mindent is megtudtunk. Hát,
Közben iszok. Aztán hol fogunk beszélgetni. De lehet, hogy itt halkan valami zenét azért teszek be. Szóval, és hűha, hogy miket tudtunk meg. Én annyit még csinálok, srácok, hogy itt még egyszer bemásolom itt a kódokat, hogy aki nem látta, is lássa, hogy akkor mi a helyzet. Így kötőjelekkel választva el. Remélem jól elválasztottam. Szóval. Azt a rohadt életben. Kezdjük az elején, visszatekerem a jegyzeteimet. Most beszélhetnék az ittó, meg a goró skillekről, mert ugye az ittó és a goró skillekkel kezdtünk. Igazából egyértelműen elmondták azt, hogy ugye az ittó, most nem fogok annyira kitérni a részletekre, az ittó az nagyon stackelős karakter. Szóval közben valami zenét keresek. A normál attacknak a 3.-4. kötése is stacket ad. Az elje, amikor damage-et kap is, tehát a kis bika, vagy nem tudom mi is stacket, amikor eltűnik is stacket ad. Szóval, hogyha valaki itt ott szeretne, az biztos, hogy ott mindenféle stackekkel kell mahinálni. Meg ugye itt a def is fontos lesz neki, mert abból ugye alakít át. A goró, és nem fog nagyon belemenni a részletekbe, szerintem amelyikőtök már érdeklődött a karakterek után, én úgy gondolom, hogy azért utána olvasott, utána lehet olvasni, ajánlom mindenkinek figyelmébe a Honey Impactot, tényleg a részletekért, mert nem akarok teljes mértékben hülyeségeket mondani róluk. Az biztos, hogy olyan buffokat ad a goró, hogy az eszméletlen. Tehát, hogyha eddig nem volt értelme ugyanolyan elementeket belepakolni egy partiba, a geo szempontból, most van. Tehát minél több geo karakter van a partidban, annál több, annál jobb buffot kapsz. Szóval én némileg úgy érzem, hogy ez a karakter majdnem ilyen must-have azoknak, akik szeretnek geo karakterrel játszani, mint én is, de mivel ugye az ittó nem kell, így valószínűleg kimarad. Szóval a bannerek. Én felnevettem, megmondom őszintén, a bannereken egy kicsit. Mert igen. Szóval egyszerre lesz 2 banner. Albedo, meg a Jula. Én stream előtt azt mondtam a Discordon, hogyha én miholyó lennék, meg még szerintem a stream elején is mondtam, akkor én ittóval kezdenék, hogy az embereket úgymond némileg kifosszam pénzügyileg, hiszen most azért a Hutaót azt elég szépen szerintem szedték ki az emberek. Hát ők kigondoltak mást, azt mondta Miholyó, hogy a Julát és az Albedót egyszerre kapjuk meg. Most azt nem tudni, hogy ők 2 külön banneren lesznek 4 csillagos karakterekkel, de egy biztos, egy pitin osztozik a 2 banner. Azt mondták, hogy mindenki akarja a rirenokat, és azt úgy tudják ők megoldani, hogy amikor az adott content bejön, és ott
megfelelően beleillik a képbe a rirán, akkor bele fogják tenni. Tehát, hogyha azt mondjuk, hogy nem ebben a patchbe, de mondjuk a következő patchbe ott lesz a Ganyú egy sztoriban, meg ott lesz a Zhao egy sztoriban, akkor valószínűleg mondjuk egy új karakter mellé, vagy tudom is én, be fogják tenni valószínűleg egyszerre a kettőt. Ha mondjuk jön új karakter, akkor is. Én némileg ezt így értettem abból, amit ők mondtak, mert azt mondták, hogy ha megoldható, és beleillik a történetbe, ami van, az adott contentbe, ami jön, akkor bele fogják tenni a kettőt egyszerre. Hogy az embereknek legyen lehetősége megszerezni a karaktert. És igen, Ittóval lesz Goru Spiri. Hát ez érdekes lesz amúgy. Úgy gondolom. Tényleg amúgy azért nem vettem fel, mert tehát én tényleg azt vártam, hogy majd itt az Ittóval bekezdenek, hogy több pénzük legyen, aztán meg nem számítottam arra, hogy egyszerre jön a Jula és az Albedo. Ez azoknak rossz, akik, ha nem is most, de ezt valószínűleg a jövőben is meg fogják csinálni, hogyha nem lesz nagyon negatív, ugye, a visszajelzés ezzel kapcsolatban. Ha ez a továbbiakban is így lesz, és mondjuk te szeretnél egy karaktert, de mondjuk bejön vele együtt az a másik, amit szeretnél, az úgy némileg lehet, hogy kicsit megtörít az embereket, én úgy gondolom. Tehát nem tudom, hogy ez a jó megoldása, vagy nem. Arra, hogy kellenek a Riran karakterek, de nem tudom. Majd meglátjuk, mi lesz a reakció. Talán. Nem tudom. Szia, Real! Vissza kell nézni feltétlenül. Az a baj, most megpróbálhatom, de szerintem megint nincs nekik feltöltve, de megnézem még egyszer, hát ha fel van töltve. A piti biztos. Azt hallottam, hogy egy pitin... Jaj, rosszra kattintottam. Azt hallottam, hogy egy pitin osztoznak a karakterek, az fix. Az fix, azt kihallottam, és akkor még egyszer így elnevettem magam, azt már nem tudom, hogy lehetett-e hallani, vagy nem. Tudom, hogy nem egy vicces szituáció, de nekem van, amikor az ilyenen csak nevetni tud. Mert nem jön ki más, egyszerűen csak a nevetés belőlem egy ilyen szituációnál. Igen. Nálam ez annyira nem érdekes amúgy ez a szituáció, mert én mondtam a minap, hogy én kihagyom a következő bannereket fixen. Tehát nem... Úgy vagyok vele jelenleg a játékkal, hogy azokat a karaktereket, amikkel szeretnék játszani, és tudom felgírálni. Mert a játék mostanában olyan szinten nem dob artefaktot. Ha dob is, akkor megkapom a flat defet, és arra felpluszol. Tehát nem nagyon sikerül a meglévő karaktereket sem, amikkel szeretnék játszani, felgírálni. Úgyhogy én úgy döntöttem ebből kifolyólag, hogy én nem fogok egy darab banneren sem újra pörgetni, hanem csak gyűjjön a primo, és akkor ennyivel se kell mondjuk egy olyan karakternél fizetnem, ami mondjuk ténylegesen azt mondom, hogy az annyira tetszik, hogy ezt tényleg szeretném. De mondom, ez most nagyon nem lesz jó azoknak, akik szeretnének Julát, meg Albedót, meg sok minden más karaktert is. De minden esetre vissza kell nézni. Én is majd vissza fogom nézni, mert ugye lesz majd még egy bejelentés YouTube-on, később, ahol meg tudjuk nézni azt, hogy tényleg mit mondtak fixen. De ez így eléggé nonsensnek tűnik. Meg lett a szajú? Na, hát igen, azt láttam. Örülök, hogy tetszik. Lehet, hogy lázadás lesz amúgy, igen, Martin. Könnyen lehet, hogy ebből nagy felfordulás lesz amúgy, hogy ezt így... Amúgy megnéztem, és nem elérhető természetesen a dolog. Ebből lehetnek bajok. Tehát én úgy gondolom,
nem hiszem, hogy ez a legjobb döntés, amit most így meghoztak. Ez az én véleményem. Aztán meg ki tudja, lehet, hogy a többségnek tetszeni fog. Csak mi vagyunk itt kicsit ilyen negatívabbak ezzel kapcsolatban, meglátjuk. Nem hiszem amúgy. Aztán hát jön Weapon Banner, különösebbet nem is magyaráztak a Weapon Bannerről, csak itt megmutatták, hogy itt van, tessék, ez lesz a Weapon Banner, ugye jön egy 5 csillagos Claymore, egyértelműen általában ezeket a fegyvereket az adott karakterre csinálják, tehát az ugye az Itónak a weaponje lesz. De én azt szoktam mondani, nincs olyan, ami nem helyettesíthető valamivel. A legjobb az mindig az lesz, ami ott van, de mindig lesz valami olyan, ami helyettesítheti, csak meg kell találni. Ugye lesz 2 új artefakt. Az egyik a defes artefakt lesz, a másik heales artefakt lesz, hogyha jól láttam, sajnos ugye ezt sem tudom visszaolvasni. Ezt is meg lehet találni a Honey Impacton, úgyhogy... De azt már így beszéltük többen is Discordon, hogy egyértelműen azért az a defes set az jó sok karakternek most jó lesz. Ugye? Hát a heales set az meg, én úgy gondolom, hogy az esetleg a Kokominak lesz a szettje, hogyha jól olvastam, mert próbáltam elolvasni a dolgokat. Furcsálom, hogy szkélelték rá a fegyvereket. Jobb lett volna, ha 3-szor akkora kardot cipel, mint ő maga. Hát azért azt nem fogják szerintem megcsinálni. Ja, igen. Hát aztán mik lesznek új dolgok? Hát az új boss, ugye? Lesz új boss, 40 rezines heti bosszunk lesz. És ahogyan eddig ugye a korróziót megismerhettük az Abyssban, meg most már ezekkel az új kis kutyás mobokkal, a kutyulikkal, így most a bossnál is ugyanúgy lesz korrózió. Azt elmondták, hogy a bossnak lesznek különböző mechanikái, mint eddig az összesnek. Ugye bizonyos százalékoknál le fog idézni egy ilyen kis, hát nem is tudom, hogy alfának mondták őket, ilyen kis másfajta kis kutyuskákat, amiket ugye ki kell nyírni, és akkor utána lehet újra a bosszal foglalkozni. Meg egy bizonyos százaléknál azt mondták, hogy az atakja nőni fog, tehát hogy nagyobbakat fog csapkodni, viszont azzal egyidejűleg fog csökkenni a defense is, talán a Geo ellen, ha minden igaz. Most így rossz, hogy nem tudom visszanézni. Elgondolkodtam azon, hogy legközelebb lehet, hogy inkább a YouTube-osat fogom streamelni, megmondom őszintén, mert ez így annyira nem a legjobb, hogy így nem visszanézhető a dolog, mert akkor ugye elég sok minden kiderülne, meg tudnánk beszélni. De minden esetre én úgy gondolom, hogy lehet, hogy ez volt a legutolsó korai, és majd inkább áttérünk a délutáni YouTube-os dolgokra, mert én úgy gondolom, hogy az egy kicsit úgy vettem észre, hogy egyszerűbb és jobb, úgyhogy vissza lehet nézni, és akkor, ami nem volt annyira tiszta, azokat vissza tudom én is még egyszer hallgatni, meg ti is, és akkor meg tudjuk beszélni, hogy mégis mi volt. Aztán akkor beszéltünk eventekről, igazából nekem nem nagyon vagyok megelégedve az eventekkel. Mondjuk én, amiről híres vagyok, az, hogy az eventekkel nem vagyok megelégedve. Ugye? Hány eventünk? Nem is tudom. 2, 3, 4, 5 eventünk lesz. És igazából. Abból 3 már volt. Én az egyikre azt mondom, hogy már szerintem amúgy az is volt, csak kicsit más köntösben. Hogyha megfigyelitek, volt a legelső, amiről beszélt a srác. DragonSpine-ban lesz egy event, ugye vissza kell menni a kedvenc helyemre. Készüljetek fel, amivel tudtok. Gulyással, meg battle-lel, meg amivel lehet. Meg pyro karakterekkel. Ugye az event több részből fog állni. Volt glide-olás. Glide-oltunk már, szerintem eventen egy páron, ahol el kellett kapkodni a dolgokat. Kicsit átmahináltak rajta ezt-azt, de lényegében ugyanaz. Azt mondták, hogy 2 buffot lehet fölvenni, amivel majd könnyebben haladsz, de megvan, hogy
mondjuk az egyik, az erősebbik, vagy nem tudom, jobb, vagy valami, az csak fix időközönként van ott, és azt majd ki kell találni. Akkor jeget kell olvasztani, Pyro karakter, hello, harcolni kell ugye mechanikák körül, ez meg a mostani eventhez hasonló, ehhez az elektro bigyóhoz, ami van, ahol itt a végén a robottal kell harcolni. Kicsit ahhoz hasonlítom azt az eventet, hogy itt is mahinálni kell ezekkel a szerkentyűkkel. Úgyhogy ezért mondom, hogy ez is majdnem ugyanaz, mint más eventek, nagyon minimális szerintem a különbség, és akkor itt, ami lényeges szerintem, ugye megkapjuk a szokásos dolgainkat, Primo, meg XP, meg minden egyéb jóság. Annyi, hogy itt jön egy weapon. És ez a weapon, ez azt mondják, hogy jó lesz Albedónak. Most try, így idézem, try mondta biztosra, úgyhogy én elhiszem neki. Úgyhogy szerintem, hogyha valaki szeretne most Albedót, köszönjük most Try-nak ezt az infót, így a térben, majd megköszönöm neki amúgy is. Azt szerintem jól jár azzal, hogyha szeretne Albedót, akkor most lesz neki egy jó kis weaponje. És én igazából meg, ha jól láttam, akkor weapon matik is lesznek. Nem tudom majd ehhez a weaponhöz mi kell, de én úgy gondolom, hogy mint az eddigi ilyen eventeknél valószínűleg ezt is egyszerűbb lesz szintezni, úgyhogy annyival könnyebb dolga lesz az illetőnek. Na meg itt lesznek a hóember dolgok, ugye, hogy a hóembereket lehet majd craftolni, amit meg majd vissza tudtok vinni a teapotba, és itt tudjuk cserélni a hóemberkének a darabkáit. Szóval ez is hasonló lesz majd, mint most a virágos event, hogy hasonlóan tudunk cserélgetni, de ez a hóemberes dolog, ez amúgy szerintem cuki, csak úgy nem nagyon illik be sehova jelenleg, mert ugye nincsen olyan cucca a teapotba szerintem, ahova egy hóembert el lehetne képzelni. Ez az én saját véleményem, lehet igazából az a tengerparton is, ki tudja. Aztán akkor lesz ez a Banto Sango Case Files, ahol azok a cuki kutyák vannak, akik karral a szájukba futkoznak, meg hasonlók. Ugye ott elveszett állatkákat kell megtalálgatni. És majd az event végén kapsz egy gadgetet, amivel szintén át tud kapkodni a nagyvilágban lévő állatkákat, és azoknak a képmását betenni a te teapotodba. Isten igazából. Tehát ez megint egy ilyen teapotra, hát nem tudom, irányuló eventszerűség lesz. Ugye persze lesz egyéb reward is, mint mindig. Ja, és azt is elmondták, nem is minden állatot lehet amúgy elfogni vele. Úgyhogy majd meglátjuk. Hát az Energy Amplifier event szerintem az... DragonSpine-ban volt az event annó, amit hát nem tudom, hogy hányan láttatok, hányan nem. Hogyha megint úgy lesz, azt hiszem DragonSpine-ban volt? Nem vagyok benne biztos, nem is biztos, hogy DragonSpine-ban volt. De aztán máshol is volt. Na mindegy, tehát ezt az Energy Amplifier event szerintem az nem is volt annyira régen. Most egy pillanatra kevertem egyel. De mindegy, tehát az egy olyan event, amivel volt. Minimális változásokkal megint ez lesz. Semmi extra, szerintem. Akkor lesz ez a Misty Dungeons, ami nekem tetszett. Nekem egy nagy kedvenc, hát nagy kedvencem azért nem nagy kedvencem volt, de nekem ez volt egy olyan event, ami tetszett. Most ezt megint visszateszik. Annyi, hogy ugye más karaktereket ki lehet próbálni, ott lehetett látni Tartagliát, meg Szarát, Raiden Shogunt, meg Sinkyu volt még ott. Ezeken kívül is lesz biztos karakter, akiket beletesznek, tehát most, hogy nekem azért tetszett az event, mert úgy kicsit lehetett szórakozni a karakterekkel, nekem Albedo is mondjuk ebben az eventben tetszett meg, mert addig amúgy nem is érdekelt egyáltalán. Na meg hát az szokásos a merchandise, ami lesz. Hát most ehhez mit mondjak? Majd csinálok Discordon egy fület, és akkor le lehet írni, hogy kinek milyen merchandise-a lesz, hogyha elérünk arra az eventre, aztán akkor egymáshoz lehet menni, hogy mindenki a magának megfelelő legjobbat ki tudja szedni, amit szeretne
ennyit tudok csak kb. Hozzáfűzni az eventhez, mert azt is már ezerszer beletették. Na meg hát az volt az egyik legnagyobb hírük, hogy Paimon le tudott tenni a típodba. Ja, hát szuper jó. Nem tudom. Én azt hittem, hogy valami kis, nem tudom, plusz dolgot kapunk, mint szoktunk az ilyen patcheknél a végén még, hogy ez nem volt jó, ezen javítottunk, meg optimalizáltuk, meg kicsit játékos barátabbá tettük, mondjuk ezt a felületet, ugye én mindig várok ilyen plusz infókat, amik miatt már én itt sírok egy éve, hogy ez így nem jó szerintem, ezt még mindig nem változtatás. Nem nagyon veszem úgy észre, hogy ilyeneket akartak mostában csinálni, mert múltkor is se volt olyan nagy dolog, most meg így... Jó, mondjuk az jó volt, hogy azért több artefakt lehet nálad. De most így semmi nem volt. Ez kicsit olyan... fura. Szia, gangstaman! Na de mit szóltok? Meséljetek! Mit szóltok ezekhez a bejelentésekhez? Mert kb. Ennyi volt. Tehát most nem sok minden volt. Megmondom őszintén. A karakterekről az elején többet beszélt. Mondom, én arról annyira nem fogok, mert tényleg annyira nem néztem utánuk. Tehát azt mondtam el, csak úgy nagyjából, amiket úgy hallottam. Így, ahogy most itt meséltek ezek a kis emberkék. De igen, itt nagyon a stackekre épül. Fix, ezt elmondták, hogy ez ad neki stacket, az ad neki stacket, és akkor ez leüti, meg mit tudom én mi. Goro meg egyértelműen ott AOE geodamage-ek lesznek, meg hát buffolni fog. Minél több a geo karaktered a partiban. Ja, meg plusz skilljeik is voltak, hogyha ittóval mentek fát vágni, akkor plusz fátok is lehet. Van rá esély, hogy plusz fa esik belőle a fából, amit kivágtok. Goro meg látja a speciális dolgokat Inazumában. Mondjuk ez szerintem hasznosabb, mint a favágós dolog, de kinek mi? Ugye már? Hát igen. Mész sírni a sarokba. Jól van, Neri, azt azért kitartást, annyit ne sírjál. Köszönjük szépen. Hát nem tudom. Ki hogy van az eventtel? Nekem az eventek azok úgy annyira nem jönnek át. Megmondom őszintén. Lehet, hogy nem is csak az, hogy én alapból nagyon válogatós vagyok eventéren, de az, hogy alapból az 5 eventből 3 fixem volt már. Nem tudom. Ez kicsit olyan elszomorító. Szerintem. Karakterek egyértelmű jók lesznek a karakterek, amik bejönnek. Ugye én rollolni biztos nem fogok. De ez a banneres dolog, hát ez nagyon érdekes lesz. Igazából. Ti rolloltok valakire, srácok? Közben meséljetek. Spurki, Martin, meséljetek. Vagy Joci, most, hogy megvan Szajú, ki lesz a következő? Lesz valaki ezekből a bannerekből? Tetszettek az eventek, Szapi? Mondom, én nem is az, hogy nem... Hogyan mondjam? Az, számomra az kicsit lehangoló, hogy... 3 event tök ugyanaz lesz, mint ami volt már. Tehát, hogy... nem nagyon jöttek elő újdonsággal. A ganyút? És akkor előtte nem is szeretnél semmit? Hát végül is. De megmondom, őszintén, nekem van egy sejtésem. Jöjjenek a
boszorkány énem előjöjjön? Jöhet a jóslat. Szerintem. Én nem tudom, hogy 2 vagy 3-ban nem lesz, de én úgy gondolom, mikor lesz Ganyú, akkor Zhao is lesz. Én úgy érzem. Úgy érzem, hogy ezek egyszerre fognak jönni valamiért. Hívjátok ezt a női megérzésemnek. Vagy nem tudom. Hutó meglettek? Na, szóval már csak Ganyu kell. Na, GG! Akkor mehet a hutózás. Lehet nekik ez az időszak annyira nem fontos, aztán kicsit önismételnek. Hát, nem tudom. Én azt szoktam mondani, hogy sose jó, hogyha az eventeket önismétlik az emberek. Nálam az kicsit annyira nem pozitív dolog. Nekem önmagam tetszik, mikor tükörben nézek. Az jó tráj, az mindig jó. A lényeg az, hogy saját magaddal meg vagy elégedve. Rányítsz az ittóra? De figyelj, ha rányítsz az ittóra, azért jársz jól, mert valószínűleg esik goró is, és a goró az ott nagyon jó lesz az ittó mellé. Jó kis boostot ad. Ittónak. Szóval az, hogy ez a 2 karakter egy banneren lesz, az egy nagyon jó dolog sokaknak, akik szeretnék szerintem az ittót. Én úgy gondolom. Mert úgy gondolod, Szappan, hogyha valakinek lesz ittója, annak nem jó az, hogy van gorója? Én szerintem. És akkor mit gondolsz, ki mellett lesz jó boost a goró? Mondjuk most, hogyha valaki albedót kiszedi, szerintem albedó mellé is jó, csak ugye tényleg az meg ott van, hogy a 2 külön banneren vannak. Ami még érdekel, hogy vajon hogyan lesznek a bannerek vajon. De ezt még visszanézem. Visszanézem, azt utána úgy írok majd a csevegőbe is, hogy miket mondtak róla. Mert az érdekel engem is, hogy most vajon 2 külön banner lesz a Julára, Albedóra, a 4 csillagosokkal külön, vagy egyen lesznek, és ki kell majd választani, mondjuk, hogy melyiknek mész. Az érdekel. Billyre hasonlít a Stranger Thingsből. Viselkedésben mindenképpen. Nekem ez kicsit elszomorító volt amúgy ittóban, hogy ugye én általában nem azért pörgetek egy karakterre, szia Geri, mi újság, mert de baszó állat, ez, nem tudom én, beillik a partimba, jó lesz az összhang, meg a nem tudom mi, hanem mert tetszik. Úgy álcozom, mert az egész karakter, és most random német voltam, pedig én nem tudok németül. De mindegy. Ez úgy
teljes mértékben tetszik a karakter. És én nagyon vártam Ittót, még a sztorik alapján vártam Ittót a kép után, mikor ugye a Miholyó kiadta a képet, majd így megláttam in-game, azt úgy elment a kedvem a karaktertől. Megmondom őszintén. A Unity sokak szerint az az egyik legjobb Assassin, amúgy, a Unity. Nem tudom, nem Assassin azok amúgy. A bátyámnak mindig azt veszem meg ajándékba, kijön az új. Úgyhogy... A melyiknél kezdtem? Talán az Odyssey-jel. És most a Valhallát is megvettem neki, míg a kijött ajándékba. Goró, vagy mi a neve, nem Ittó mellé lesz OP, hanem Geos partiknak lesz nagyon jó buff. De Goró is Geo karakter. Haló? Hát Ittó is Geo karakter. Sőt, ha elnyomja az ultiját, akkor Ittónak az összes ütése, tök mindegy, hogy alapütés, charged ütés, vagy most nem jut eszembe mi az Isten az? Nem fog eszem jutni. De még az is Geónak fog számítani. Mi az Isten az? Hát a plunge attack is Geo lesz. Az, köszönöm szépen! Köszönöm, Jean! Köszi! Hát nem jutott eszembe. Hát még az is Geo lesz neki. Hidd el nekem, az Ittónak is jó lesz. Leszel a hugim. Miért Spurki szeretnél Assassin's Creed-eken? Ajándékban. Ja, Istenem. Hát én, mint nagy gamer, ugye, mivel lepném meg a bátyámat, hanem a játékokkal, mivel játszik. Kettőnk közül én vagyok a nagyobb gamer, ugye? Úgyhogy... Jaj. Na de, még valamit megosztok veletek. Az az, hogy vesz több játékot? Na, én is szoktam nézegetni játékokat. Meg van 100 000 a kívánság listámon, ami majd, ha kijön, ezt megnézem. Vagy majd, ha le lesz akciózva nagyon-nagyon-nagyon-nagyon, mondjuk karácsonykor, akkor megnézem, hogy ez micsoda. Ja, szóval Discordon van 1-2 újdonság. Van, aki lolozik, meg TFT-zik, nektek csináltunk új rangot, amit lehet igényelni, és tudtok egymással játszogatni, beszélgetni, minden hasonlóról. Minden mellett van ötletdobozunk, ötletrám, jobban mondva, ahova minden új ötletet, amit szeretnétek itt esetleg Twitchen látni, de mondjuk még nincsen, vagy ajánlanátok egy játékot, amit esetleg nézzek meg, vagy valami visszajelzés van, hogy halló Vercsi, mindig szar a hang, vegyél már egy mikrofont, vagy tudom is én, azokat olyan nyugodtan osszátok meg. És én arra gondoltam, hogy majd most is jönnek az ünnepek, meg hasonlók, szeretnék ajándékozni, úgymond Discordra nektek, mert ide nem tudok, ugye, emótot. És arra gondoltam, hogy inkább megkérdezek titeket, hogy mi az, ami hiányzik. Mert lehet, hogy nekem nem is tűnne fel, de valami tök jó még nincs. Úgyhogy esetleg, ha annyit megtennétek, hogy nekem kitöltötök
egy kérdőívet, azt megköszönném, mindjárt be is linkelem. Copy. Copy. Random zene. Yes. Yes, yes. Ezt ide beillesztem. Egy kérdéses kérdőív, nagyon nehéz a kitöltés amúgy. Illetve, amit még szeretnék így kicsit elmondani nektek, hogy arra gondoltam, most ugye volt már 2 olyan közösségi napszerűségünk, hogy szeptemberben, mikor a születésnapom volt egy, most volt Halloweenkor is egy, és én szeretnék egy hasonlót csinálni karácsonyra is. Nem tudom még a pontos időpontot, még így nem gondoltam bele, hogy ez hogy lenne jó, mikor lenne jó, de valószínűleg jelzek róla. És akkor hasonlóan, mint eddig, játszanánk ingyenes játékkal, meg majd körbenézek, hogyha lesz valami olcsó, nagyon leárazott játék, akkor azzal is. Aztán én várok mindenki szeretettel, meg majd megint valami jót sorsolok ki szerintem abból, amit kaptam támogatást tőletek. Úgyhogy valami hasonlóra kell számítani karácsony környékén is, csak még részletet nem tudok. Úgyhogy majd arra figyeljetek oda esetleg majd, hogyha kiírok dolgokat Discordra. Meg amúgy is, hogyha jó játékot látok leárazva, én általában szoktam szólni Discordon. Úgyhogy bátran, aki gondolja, jöjjön fel Discordra. Én is a csevegő részen ma megtalálható leszek egy bizonyos ideig, de most el kell mennem enni, mert én már olyan szinte éhes vagyok. Nem reggeliztem sok mindent, ittam egy kávét, megettem egy szelet kalácsot. Ez reggel... Hány óra volt? Nem is volt 7 óra környékén. Aztán hazaszaladtam, azt a fél szálat kenyeret az egy felvágottan gyorsan benyomtam, hogy aztán jöhessek. Úgyhogy most már fekete lyuk van a gyomrom helyén. Úgyhogy én ugye elköszönök mára. Holnap fogok streamelni valamit. Nem tudom mit. Igazából van egy sztori játékom is, amin gondolkozom, hogy elkezdem streamelni. Én sose szoktam sztori játékot streamelni. De lehet, most lesz az első. Meglátjuk. Nem mondok semmit, nem vagyok biztos semmiben. Valami lesz biztos, mint mindig szombaton. Én köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Most berédelek Darkyhoz. Elden Ringezik. Haló, Elden Ring. Lehet nézni, ahogy nyomja. Darky nagyon ügyes ilyenekben, úgyhogy nézzetek be, köszönjetek be, kövessétek be, beszélgessetek vele. Jó mulatást kívánok mindenkinek ott. Köszönöm szépen még egyszer a figyelmet, köszönöm szépen, hogy itt voltatok és beszélgettetek velem, és akkor találkozunk a holnapi napon. Azt hiszem, igen, holnap. Sziasztok!